Ki az, aki otthon van fizika kémiából, tehát és tudja, hogy a gumi öngyulladási hőmérséklete mennyi lehet? Hoppáré! Fölrottyant a gép! Főztetek egy kávét? Közben jönnek itt az autók decibel mérésre, pörgésre, forgásra. Magira oda ment okoskodni, jó van, tudod, ilyenkor többen oda mennek, figyelj, úgy, hogy adott autót, meg van nálam PD40, és akkor biztos tud neki segíteni a Magira. Úgyhogy egyébként úgy kell tudálni, nem akarok. Igen. A tűz a pálya közepén továbbra is ég, teljesen spontán öngyulladás, földrajzi csoda, Komáromban. Közben kérdezem, hogy mi a helyzet a Rangerrel. Nem tudom. Mert az otthon. Értitek már, ugye, hogy miért nem én csinálom? Jaj, tudom. Közben megpróbálom itt megérdeklődni, hogy azok, akik gumiket szereltek föl, milyen sorrendben és hogyan fognak pályára lépni. Ricsi, te beszélsz angolul? Beszélek angolul, csak nem szokták érteni, amiknek mondom. Az a kérdésem, hogy valaki beszél angolul, mert itt a... Komolyan úgy felfonkol, hogy nem tudom. Az a kérés a közönségnek, hogy mondjuk be angolul is a számokat. Szavaztok! Mire készültök? Egy-két óvatos kört menjünk. Wow, egy-két óvatos kör. Jó, hát akkor mutassatok egy-két kör. Biztonsági kör, mint a jégtánkon szokott lenni, ugye, biztonsági kör. Hát akkor egy óvatos biztonsági kör, mint a jégtánkon, lássuk.